Az, akkor nem kapkodod a levegőt, megmarad a tartásod, ott marad a térded, combod, lekerül a figyelmedet, nem kapkod. Mondjad, ha én nem hallom, akkor ahol se halljanak nekem. Ugye? Na még hangosabban. Ezt nem kell. Tiéd lesz. Nem kell, majd kitörlöd. Milyen érdekes mi? Az a kis söpűnyél mire képes ott a hátad mögött, igaz? Ha? Ülsz a seggeden. Azaz. Az. Az. Érzed, hogy napoltad előre, és akkor ülni? Ha? Belinda, éreztem valamit? Csodákra képes egy ilyen söpűnyél? Ha? Varázspálca. Az egy tartást, egy ülést, egy női etikett szerinti tartásmódot, tudod?